Köszöntöm nézőinket, szervusztok! A következő nagyjából 45 percben Németország 2005 és 2021 közötti egykori kancellárját, Angela Merkelt fogom majd kérdezni. Szóba fog kerülni, hogy hogyan gondolkodott a kancellárságáról, egyáltalában mit gondolt az Európai Unió alakulásáról, milyen volt a viszonya Orbán Viktorhoz, hogyan látta Putyint és Oroszország Ukrajna elleni invázióját, de azról is fogunk majd beszélgetni, hogy a mából visszanézve mi a véleménye a migrációs politikáról, vagy pedig arról a fiskális konzervativizmusról, amit képviselt, és ami szintén széles körben kritikák tárgya. Ha még új vagy a csatornán, akkor egyrészt mindenképpen iratkozz fel, hogy ne maradj le a további tartalmainkról, ha pedig van kérdésed vagy észrevételed, akkor várunk a komment szekcióban. Fontos, hogy az interjúban én magyarul beszélek, a kancellár asszony pedig németül. Ha az eredeti hangsávot szeretnéd hallani, tehát németül szeretnéd hallani a kancellár asszonyt, akkor ezt a YouTube-on be tudod állítani, hogy melyik hangsávot hallgass meg, ott kattints, és ezt így be tudod magadnak állítani. Ha pedig magyarul szeretnéd hallani, akkor a kancellár asszony hangja Molnár Piroska lesz a következőkben. Kezdünk. Kancellár asszony, nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, és üdvözlöm a műsorban. Nagyon örülök neki, hogy ma itt lehetek, és köszönöm szépen a meghívást. Kezdésnek 2 képet hoztam önnek. Az első kép, ezt felteszem, hogy ismerés, elég sokat láthatta, ez 2018. júniusában készült a kanadai G7 csúcson. Itt Donald Trumpot ábrázolja, mint ön és a világ legnagyobb gazdaságinak vezetői körülállják őt. A másik kép az nem egy hivatalos fotográfia, hanem egy képernyőkép, ami idén augusztusban készült. A Fehérházban látható, ahogyan Donald Trump fogadja az Európai Uniós vezetőket. Most nyilván képekből messze menő geopolitikai következtetéseket levonni dőresség lenne. De mégis van valami kifejező erre a 2 képben, és nagyon érdekelne, hogyha ránéz erre a 2 képre, akkor mi jut az eszébe? Az első kép idején még a politika aktív résztvevője voltam. Ha jól emlékszem, itt a képen kereskedelmi kérdésekről vitáztunk. Nekem mindig az volt a lényeges, hogy ne protekcionista kereskedelem folyjék. Trump és én ebben gyakran eltérő véleményen voltunk, de utána mindig találtunk kompromisszumokat. Itt éppen ilyen vitahelyzet lehetett. Erről a képről az jut eszembe, hogy én már nem vagyok rajta. Akkorra már visszavonultam a politikából. Az orosz agresszió nyomán kitört a háború Ukrajnában. Azt tetszik a képen, hogy az európaiak együtt vannak Zelenszkijjel a Fehérházban, és az ügyüket együtt próbálják előmozdítani. Igazából arra akartam ezzel rávezetni, hogy amikor ön még kancellár volt, 2015-ben a Time Magazine címlapján a Szabad Világ kancellárjaként szerepelt, és igazából 2011 és 20 között nagyon sokszor választotta meg a Forbes a világ legbefolyásosabb női listája között önt az első helyre. Tehát egyrészt ez így kísérte a kancellársága idejét, másrészt pedig a kancellárságának a legvége azért egybeesett már a német gazdasági modell megrekedésével, ami magával húzta igazából a kelet-európai kisállamok, Magyarország, Szlovákia, Csehország növekedési modelljét is. És ami engem alapvetően érdekelne, hogy ő nyilvánvalóan a német állampolgárok felhatalmazásából volt kancellár, de az ön kancellársága, az ön befolyása, az ön hatása messze túlmutatott Németország határain, olyan emberek életére is hatással volt, akik nem szavaztak önre. Hogyan kezelte ezeket a dilemmákat? Egyáltalán mikor volt a legélesebben megmutatkozó ez a dilemma az ön számára? Sose érzékeltem azt, hogy túlzott hatalmunk lett volna, vagy nekem túlzott hatalmam lett volna. Számomra mindig is világos volt, hogy nemzetközi szinten csak közösen tudunk cselekedni. És Európában én nem tudtam semmit tenni, hogyha nem közös megoldásokat találtunk. Európa mindig is az egyhangúság elve alapján működött. Ha egy valaki nemet mond, akkor már nem lehet közösen cselekedni. Természetesen ma már más helyzetben vagyunk, mint akkor. Ma ugyanis nehezek a kereskedelmi kapcsolataink az Amerikai Egyesült Államokkal, és Európában háború dúl. Ukrajnát Putyin megtámadta, és ez hatással volt a gazdasági modellünkre Németországban és egész Európában is. Szankciókat vezettünk be Oroszország ellen, nem vásárolunk többé kőolajat és gázt,
Ez megváltoztatta a világot, és most új kihívásokkal kell szembenéznünk. Ez teljesen egyértelmű. Ugye azért az, hogy önnek informálisan nagyobb volt a hatalma, mint amit adott esetben a kancellárság jelent, az például az is megerősíti. Ugye ma reggel a Facebookon láttuk, hogy Orbán Viktor fogadta önt fönt a várban, és ami alapvetően érdekel, hogy Orbán Viktor, amikor kirobbant az ukrajnai háború, úgy utalt az ön szerepére, hogyha ön lett volna még akkor a kancellár, akkor Putyin nem merte volna megtámadni Ukrajnát. Nem tudom, hogy a ma reggeli találkozójukon erre Orbán Viktor esetleg utalt-e, egyáltalában mit gondol erről a fölvetéséről a magyar miniszterelnöknek? Amikor mi egymással beszélünk, az mindig bizalmas. Ezért ezt nem is fogom kifecsegni. Valóban beszéltünk egymással. A visszaemlékezéseimben írok erről a kérdésről, mégpedig a Világpolitika a pandémia árnyékában című fejezetben. Azt gondolom, hogy a koronavírus nagy hatást gyakorolt. Ha nem lett volna koronavírus, vajon Putyin megtámadta volna Ukrajnát? Én a könyvben azt írom, hogy ezt senki nem tudja megmondani. Minden esetre az biztos, hogy a koronavírus megváltoztatta a világpolitikát, mert nem tudtunk találkozni egymással. Putyin 2021-ben nem is vett részt a G20-ak találkozóján, mert félt a pandémiától. Ha nem lehet találkozni, ha szemtől szemben nem lehet megbeszélni a véleménykülönbségeket, akkor új kompromisszumokat sem lehet kötni. A videokonferenciák erre nem voltak alkalmasak. Ezért azt gondolom, hogy a korona ilyen szempontból kihatással volt az ukrajnai helyzetre. De mindez persze spekuláció. Ami tény, Putyin megtámadta Ukrajnát, és ez megváltoztatta a helyzetünket Európában és a világban. Inkább egyetért, vagy inkább nem ért egyet Orbán Viktornak ezzel a kijelentésével? Ön szerint, ha kancellár lett volna még 2022. februárjában, meg tudta volna akadályozni Putyint ebben a végzetes döntésében? Ezt nem tudom megmondani, ez spekulatív kérdés. Én 21 végéig voltam kancellár, pandémiás körülmények között. Azt gondolom, hogy a korona az egésznek a legfőbb oka. Ennek ellenére ma is úgy gondolom, hogy a kérdés az, hogy mi lesz a folytatása Oroszország Ukrajna elleni háborújának. Egyrészt katonailag erősebbé kell válnunk, Európa teszi is ezt, de azt is gondolom, hogy a hidegháborúhoz hasonlóan mindig szükség van a diplomáciára is. Tehát azt is végig kell gondolni, hogyan tud a diplomácia működni. Szóval mindkét dologra egyformán figyelmet kell fordítani, hogy Oroszország ne nyerje meg a háborút, és Ukrajna szuverén, szabad állam maradjon. A Die Zeitnak 2022. decemberében adott interjújában úgy fogalmazott, hogy a 14-es Minszki megállapodásnak az igazi célja az volt, hogy Ukrajna időt nyerjen, amivel föl tud készülni, és az ön megállapítása szerint Ukrajna élt is ezzel a lehetőséggel, hogy meg tudja magát védeni. Emellett az interjúban önkritikusan azt is megjegyezte, hogy viszont Európa vagy Németország rosszul tette, hogy nem teljesítette például a GDP arányos 2%-ra föltolt védelmi költekezések, kiadásoknak a megvalósítását. Nekem alapvetően 14-ben érdekelne az álláspontja. Azzal, hogy azt mondja 22-ben, hogy időt kellett adni az ukránoknak, ebből az is következik, hogy már 14-ben azt gondolta, hogy az ukrajnai fegyveres konfliktus eszkalációja elkerülhetetlen? Én csak azt tudom leírni, amit én magam tapasztaltam. Ez pedig az, hogy 2015-ben az oroszok egyre agresszívabban nyomultak előre Ukrajnában, 6000 ukrán katona volt bekerítve Rebalceve városában, és akkor François Hollande francia elnök és én úgy döntöttünk, hogy meg kell próbálni tető alá hozni egy egyezményt, és ez volt az a bizonyos Minszki megállapodás. Ez minden volt, csak nem tökéletes. Oroszország soha nem is tartotta magát igazán hozzá. De azért valamelyest mérsékelte a helyzetet, így 2015 és 21 között Ukrajna erőt tudott gyűjteni. Addigra más országgá vált, és jobban meg tudta védeni magát. Eközben a Walesi NATO csúcson elhatároztuk, hogy 10 év alatt, vagyis 2025-ig a bruttó nemzeti össztermék 2%-át védelemre fordítjuk. És igaz, hogy Németországban többet költöttünk védelemre, de nem tettük elég gyorsan. Ezt most be kell pótolni, ez teljesen egyértelmű. Ugyanakkor azt is gondolom, hogy a Minszki egyezmény tető alá hozása helyes volt. Csak hogy a korona idején nem volt már lehetőségünk közvetlenül tárgyalni Putyinnal, és ez nagyon rosszul hatott a további fejleményekre.
A Spiegel készített 2020-ban önről egy portrét, és ott úgy fogalmazott, hogy még 2021-ben is megpróbált önálló európai tárgyalási csatornát nyitni Putyinnal, csak ezt többen hát igazából ellenállással fogadták. És engem nagyon érdekel, hogy elmondhatja-e most, hogy kik voltak azok, akik nem akartak ebben partnerei lenni önnek és Macron elnöknek. Az Európai Tanácsban már 2021-ben is felmerült ez a kérdés. Júniusban úgy éreztem, hogy Putyin már nem veszi komolyan a minszki megállapodást. Ezért új formátumot akartam, akkor még Macron elnökkel együtt, hogy az Európai Unió közvetlenül tárgyaljon Putyinnal. Ezt néhányan nem támogatták, főleg a balti államok, de Lengyelország is ellenezte, mert attól tartottak, hogy nem tudunk kialakítani közös politikát Oroszországgal szemben. Az én véleményem az volt, hogy közös politikát kell kidolgoznunk. Minden esetre ez nem valósult meg. Aztán távoztam a hivatalomból, és megkezdődött Putyin háborúja. Ma már nem tudjuk megmondani, mi lett volna, ha. Most megváltoztak az idők. Most meg kell néznünk, hogyan tudjuk a lehető legjobban alkalmassá tenni magunkat a békére. Azzal, hogy valódi elrettentő erőt képviselünk, és egyúttal támogatjuk Ukrajnát. Ez világos, de 2014 és 2021 között már azt elég élesen lehetett látni, hogy az amerikai adminisztrációknak és a német-francia stratégiának azért alapvetően különbségei vannak. Az amerikaiak egy konfrontatívabb Oroszországhoz való viszonyulást képzeltek el, most kicsit leegyszerűsítve fogalmazva, míg a német-francia vonalon azért a diplomáciai tárgyalásos útnak voltak inkább az elkötelezettjei. És engem nagyon érdekelne, hogy ön szerint ez a stratégiai különbség, Amerika és a német-francia stratégiai különbség, mennyiben járulhatott hozzá ahhoz, hogy ezt Putyin felbátorításként élhette meg azért, hogy végül megindítsa ezt a támadást? Nem látom olyan nagynak a stratégiai különbségeket. Mind Obama elnökkel, mind Trump elnökkel 2017 és 2021 között, mind pedig Biden elnökkel alapvetően ugyanazt a megközelítést alkalmaztuk. Az amerikaiak gyakran kritizálták, hogy nem növeljük elég gyorsan a védelmi költségvetésünket, de növeltük. Csak szeretnék emlékeztetni arra, hogy 2021-ben még Biden elnökkel kötöttünk egy megállapodást Németország és az Amerikai Egyesült Államok között. A megállapodás a Németországba irányuló gázimportról, az északi áramlat 2-ről szólt. És akkor azt mondtuk, hogy ha Oroszország fegyverként használja a gázt, akkor nem fogjuk üzembe helyezni az északi áramlat 2-t. Ugyanezt tette az utódom is. Nem hiszem, hogy olyan nagy különbségek voltak az Oroszországgal való kapcsolatban. Néha voltak árnyalati különbségek, de alapvetően ugyanúgy jártunk el. Ugye az önpolitikáját alapvetően kompromisszumkeresőként, pragmatikusként, a körülményekhez alkalmazkodóként szokták jellemezni, kritikusra és egyébként elismerő is. És ehhez képest a magyar miniszterelnököt alapvetően egy konfliktusvállalóbb, voluntaristább politikával szokták jellemezni, vagy így írják le az ő politikáját, amely nem fél elmenni akár a falig is. Ön 2005 óta volt kancellár, tehát még ellenzékben volt akkor Orbán Viktor, ismerette már akkoriban is őt. Aztán 2010-ben, amikor miniszterelnök lett, már miniszterelnökként is dolgozhattak együtt különböző szinteken. Ön hogy látta Orbán Viktor politikájának a változását kancellársága ideje alatt? 2005 óta voltam szövetségi kancellár. Valóban akkoriban ő ellenzékben volt, majd visszatért a miniszterelnöki hivatalba. Amikor én még ellenzékben voltam, miniszterelnökként ismertem meg. Orbán Viktor mindig a saját álláspontját képviselte az európai szintéren, a magyar álláspontot is gyakran nagyon jól megindokolta, de ami számomra fontos volt, hogy végül közös megoldásokat találtunk. Ezért kiállok amellett, hogy kerestem a kompromisszumokat, ha azok egy... Ő is? Természetesen, különben semmit nem értünk volna el. Kompromisszumokat kellett kötnie, ahogy mindannyiunknak kompromisszumokat kell kötnünk. Gyakran hosszú vitákat folytattunk, és néha ő is elért valamit, de nem szabad elfelejtenünk, hogy az Európai Unió csak akkor működik, ha mindenki egyetért, vagy néha valaki kimegy a teremből. De amikor kancellár voltam, mindig közös megoldásokat találtunk, még a nehéz kérdésekben is. Orbán Viktor biztosan a saját országával is
is így van. Magyarország gazdaságilag jól fejlődött, magabiztosabbá vált, de az számított, hogy az Európai Unió működött. Azért a színfalak mögött valószínűleg nagyobb feszültségek is lehettek. Például 2015. októberében magyar sajtónak hazai diplomáciai források úgy nyilatkoztak, hogy az Európai Néppárt madridi kongresszusán ön fölrótta Orbán Viktornak, hogy lassan az ön legnagyobb ellenzékévé kezd válni. Itt arra utalt, hogy Németországon belül, vagy pedig az európai szintéren érzi azt, hogy Orbán Viktor válik a legnagyobb ellenzékévé? Nos, én személyesen híve vagyok a liberális demokráciának, ahogy ezt manapság nevezik. Orbán Viktor nagyon határozottan kijelentette, hogy nem tartja ezt a liberális demokráciát a helyes útnak. Az egyenjogúság és a sokszínűség kérdésében eltérő véleményen vagyunk, ez nem is kérdés. A fontos az, hogy az EU-s ügyekben kompromisszumokat találjunk. Ennek ellenére lehetnek olyan kérdések, amelyekben eltérő a véleményünk. Nem tartottam jónak, hogy ő belföldön mindig Brüsszelt és a bizottságot okolta mindenért. Voltak más kormányfők is, akik így tettek. Ez legtöbbször nem segít Európának. Úgy gondolom, hogy Orbán Viktor, legalábbis én mindig így tapasztaltam, olyan ember, aki tudja, hogyha az európai országok egyedül szállnak szembe Kínával, az Egyesült Államokkal, Indiával és a világ nagy országaival, akkor esélyünk sincs. Csak együtt van esélyünk. De meg tudja erősíteni, hogy adott neki ilyen visszajelzést 2015. októberében? Nézze, mi mindig nyíltan beszéltünk. Most nem fogok elárulni semmit a kétoldalú megbeszélésekről. Ami a politikában nagyon-nagyon fontos, hogy akkor is, ha különböző véleményünk van, bízzunk egymásban. A bizalom pedig azt jelenti, hogy nem fecsegünk ki mindent, végül is az számít, amit elértünk. Sejtem akkor nagyjából a válaszát, de muszáj megkérdeznem, hogy olyasmit tapasztalta valaha a kancellársága idején, hogy kifejezetten Németországon belül, akár az ön saját pártján belüli ellenzéket, akár az ön pártjával szembeni ellenzéket bármilyen módon megpróbálta volna támogatni, fölbátorítani Orbán Viktor? Én nem tapasztaltam ilyet. Ha ilyen lett volna, nem foglalkoztam volna vele. Mindig azt szorgalmaztam, hogy próbáljuk előtérbe helyezni a közös pontokat. Természetesen volt kritika Orbán Viktorral szemben, az Európai Néppártban is. Ez végül azzal végződött, hogy Orbán kilépett az Európai Néppártból, de mint kormányfő ismétlem, kötelességem volt biztosítani Európa működőképességét. Magyarország fontos ország az EU-n belül. Magyarország 1990-ben fontos szerepet játszott. Ez nem jelenti azt, hogy nem vitatkoztunk, de azt soha nem fogjuk elfelejteni, ami Sopronban történt, ami az osztrák-magyar határon történt. Minden országnak éreznie kell, hogy az Európai Unió fontos építőköve. Orbán Viktor szeret hivatkozni a stratégiai nyugalom kifejezésre. Ahogy hallgatom önt, azt fejezem, vagy azt érzem ki a szavaiból, hogy ha esetleg voltak is Orbán Viktornak mondjuk a CSU-val tartományi szinten valami fajta együttműködései, ezt ön mindig is stratégiai nyugalommal kezelte, és nem gondolta volna, hogy nagy ügyek szempontjából ennek bármifajta érdemi hatás lenne, amivel önnek foglalkoznia kell. Úgy érti, hogy a CSU valamivel barátságosabb viszonyban volt Orbán Viktorral, mint például a CDU? Erre utal a kérdésre? Ez a jegygerért teljesen kirajzolódott 2015-öt követően. Igen, ezt lehet mondani. Igen, volt egy pont, amikor a CDU és a CSU, főleg a CDU egyes részei a CSU-val vitatkoztak a menekült politikáról. Ebben a kérdésben Orbán Viktor és én nagyon eltérő véleményen vagyunk. Mindketten úgy véljük, hogy meg kell küzdenünk az illegális migrációval, valamint az embercsempészekkel, és hogy meg kell védenünk Európa külső határait. Ebben a tekintetben Magyarországnak Németországgal ellentétben szintén van feladata, hiszen van egy határ a Szerbiával, és ez egy európai külső határ. Különböző véleményen voltunk abban, hogyan kell bánni azokkal az emberekkel, akik nálunk voltak.
Én úgy véltem, hogy ha valaki az EU-n belül tartózkodik, akkor joga van egy tisztességes eljáráshoz. Akkor nem szabad úgy bánni vele, ahogy Budapesten történt. Elvették a menetjegyüket, és így tovább. Én ezért azt mondtam, hogy nem próbálom lezárni a német határt. Az egyébként úgysem lett volna lehetséges. Nem alkalmazok vízágyukat a menekültek ellen. Volt egy vita a CSU-val is. Ebben a vitában a CSU Orbán Viktort jobban támogatta, mint én. Másrészt az Európai Néppárt vezetője, Manfred Weber, szintén a CSU tagja. A CSU is megvitatta Orbán Viktorral a köztük lévő nézeteltéréseket. De a menekült kérdésben ez volt a közös pont. Ez nem tartott vissza attól, hogy a saját utamat járjam. 2019-ben volt a pán-európai pikniknek a 30. évfordulója, ahol az eseményen tartottak egy közös sajtótájékoztatót Orbán Viktorral. És Orbán Viktor mellett állva azt fejezte ki, hogy elismeri azzal kapcsolatban, hogy Magyarország jól használja fel az uniós forrásokat. De most bizonyára ekkora már azért az önkabinettjének a tudomására kellett jutnia részben a nemzetközi sajtó különböző jelentéseinek a magyarországi korrupció riasztó viszonyairól, és ha az nem is, azért az OLAF jelentés, amely konkrétan azt tartalmazta, hogy Orbán Viktor veje hogyan használt föl uniós forrásokat visszaélés gyanúját fölvető módon, ezt felteszem, hogy önöknek is a birtokában volt. És azt szeretném kérdezni, hogy innen nézve ez egy politikai szívességnek tűnt Orbán Viktor mellett, hogy kvázi megadta neki ezt a mellevelet, és azt gondolom, hogy eltelt annyi idő, hogy talán meg lehet kérdezni, hogy milyen megfontolások vezették, mert felteszem, ennek lehetnek legitim külpolitikai, diplomáciai okai, ugye 1,5 hónappal voltunk az Európai Bizottság új elnökének a megválasztása előtt, tehát milyen kalkulációk játszottak le önben, amikor ezt a kijelentést tette Orbán Viktor mellett állva? Ezen a ponton nem osztom az értelmezését. Kétségtelen, hogy Magyarország az európai források révén olyan gazdasági fejlődésen ment keresztül, amely pozitív volt az ország számára. Sok közép- és kelet-európai ország, csak úgy, mint Németország, új szövetségi tartományai, csak az európai források révén tudtak ennyi beruházást megvalósítani. Ezért volt az a meggyőződésem abban a pillanatban, később 2020-ban, a koronavírus járvány idején elkészítettük az új pénzügyi előrejelzést, és ezzel összefüggésben az OLAF jelentésekre tekintettel megvitattuk a jogállamiság kérdését is. Németország akkoriban töltötte be a tanács elnöki tisztét, és nekem kellett lefolytatnom ezt a 7-es cikk szerinti eljárást, vagyis a nézők kedvéért ez az eljárás az, amelyben eldől, hogyha a költségvetési forrásokat nem jogszerűen költik el, akkor be lehet-e fagyasszani azokat. Ezt az eljárást Magyarországgal és Lengyelországgal kellett megtárgyalnom, amelyek ellenezték. Ellenkező esetben Magyarország és Lengyelország bojkottálta volna az egész uniós költségvetést és a koronavírus alapot. Ezt értem kompromisszumok megtalálása alatt. Akkor sikerült mindkét kormányfővel, Morawiecki úrral a PiS-ből és Orbán Viktorral is megoldást találni, és nem hajtani az egészet a falnak. Ez nem volt egyszerű, mert azt mondtam, ha nálatok korrupció gyanúja áll fenn, akkor nektek kell bizonyítanotok, hogy ez nem igaz. Ennek ellenére lezártuk ezt a 7-es cikk szerinti eljárást. Ennek következtében Magyarország már nem kapja meg az európai források nagy részét. Viszont ez azt is eredményezte, hogy Magyarország néhány lépést megtett, és visszakapta a források egy részét. Ez kemény küzdelem volt, és véleményem szerint egy tisztességes kompromisszumot eredményezett. Magyarország beleegyezése nélkül ez nem jött volna létre. Szerintem azért szaladt fel sokaknak a szemöldök, amikor ezt a kijelentést tette, mert az ön politikai pályafutásában meghatározó szerepet játszott például az, ahogyan az elődjét, a néhai kolkancellárt ugye a pártfinanszírozási botrányt követően váltotta, és nagyon sokan a transzparencia, a közforrások prudens felhasználását kötik az ön személyéhez, és ehhez képest merülhet föl sokakban, adott esetben kritikusaiban a kérdés, hogy 2019-ben nem érezte úgy, hogy Magyarországon az Európai Uniós közpénzek felhasználásával kapcsolatban azért igen komoly kétségek merülnek föl?
Őszintén szólva, most ön ecsetel egy interjút, amelyre természetesen már nem emlékszem pontosan. Akkor azért utaztam oda, hogy megköszönjem, hogy Magyarország egy nehéz történelmi helyzetben nagyon sokat segített nekünk, és nekem, kelet-németnek különösen. Aztán közös interjút adtunk, akkor is voltak már köztünk nagyon nagy véleménykülönbségek. És úgy gondolom, hogy végső soron továbbra is a magyar nép feladata eldönteni, hogy Orbán Viktort újra miniszterelnöknek választja vagy sem. Aztán, ahogy az imént mondtam, amikor a vádak egyre nagyobbak lettek, elindították a 7-es cikk szerinti eljárást. Nem volt könnyű ezt megtárgyalni. Ma ez van. Így Magyarország köteles folyamatosan bizonyítani, hogy bizonyos intézkedéseket meghoz. Amikor ezeket nem hozták meg, Magyarország nem kapott meg bizonyos pénzeket, amelyeket egyébként meg kellett volna kapnia. A hazai közvéleményt nagyon komolyan foglalkoztatja, hogy mi változhatott meg Orbán Viktorban, hogy a 2009-10-es orosz kritikus, orosz ellenes retorikája így megváltozott már. Ugye az ukrajnai háborúnak a kontextusában több európai partnere is más már komoly kétségeket vett fel azzal kapcsolatban, hogy végül is egyébként melyik csapatban focizik Orbán Viktor. És engem kifejezetten az érdekelne, hogy van az a megfontolás is emellett, hogy nyilván a magyar miniszterelnöknek sok lépése, például az energetikai együttműködés fenntartása, az értelmezhető igazából a hagyományos német Oroszország politikának egyfajta folytatásaként is. És érdekel, hogy melyik magyarázatot érzi inkább magyarázó erejűnek. Orbán Viktor ezt a régi német politikai vonalat folytatja Putyinnal kapcsolatban, vagy fölmerül a Putyinhoz való viszonyulásában gyanús, adott esetben aggodalomra okot adó elem is? A könyvemben is leírom, miért tartottam helyesnek az energetikai együttműködést Oroszországgal. Ez is hozzájárult gazdasági sikereinkhez. Nem csak Oroszország profitált ebből, hanem mi is. Az energia ár ugyanis fontos tényező egy nemzetgazdaság ereje szempontjából. A putyini agresszió miatt úgy döntöttünk, hogy nem importálunk több orosz gáz és olajterméket. Magyarország más utat választott. Szeretnék azonban rámutatni, hogy Ukrajna a tavaly év végéig orosz gázt szállított saját területén keresztül egy olyan szerződés értelmében, amelyet akkoriban mi, Németország még nagyon támogattunk. Azt is látni kell, hogy Magyarország más helyzetben van. Az LNG-t nem lehet olyan egyszerűen idehozni, mert nincs tengeri kijáratuk. A dolgok bonyolultabbak, és Orbán Viktor képviseli az álláspontját. Én ebben az esetben nem értek vele egyet, hogy továbbra is orosz földgázt és olajat vásárol, de nagyon határozottan képviseli a magyar gazdasági érdekeket. Erről még ma is vitáznak az Európai Unióban. Már nem vagyok hivatalban, nem én vagyok hivatott megítélni a mai magyar politikát. Nem is ezt kérem öntől, csak szeretném, hogyha egyértelműen föltehetném a kérdést. Ön valaha tapasztalta azt, hogy Orbán Viktor, Putyin elnök trójai faluba lenne az Európai Unión belül? Nem, ez badarság. Nem is dőlünk be. Nem is dőlnénk be ilyen dolgoknak. Ezt abszurdnak tartom. Ugye a kancellárság idején mind Németországon belül, mind pedig az Európai Unióban következetesen érvényesítette a költségvetési fegyelemnek a gondolatát. És a magyar nézők számára valószínűleg nagyon sokáig nehezen volt értelmezhető a német nagy koalíciós kormányzásnak a gondolata és a gyakorlata, ez a mi polarizált világunkban teljességgel elképzelhetetlen. De felteszem, hogy önt is eléggé meglepette az, amikor azt látja, hogy itt gyakorlatilag Mario Draghi-tól Yanis Varoufakisig bezárólag mostanra egy nagyon széleskörű konszenzus van azzal kapcsolatban, hogy a költségvetési fegyelem gondolata és gyakorlata miatt gyengült meg Németország és az EU globális pozíciója, mert elmaradtak a fontos technológiai, infrastrukturális és védelmi befektetések, ez az érv, ami meg szokott fogalmazódni. És engem nagyon érdekelne, hogy látjuk azt is, hogy az új német kormány lazított az adósságfix szabályain, ami mintha szintén egyfajta ítéletet mondana az önök által vitt politikáról. Mit gondol mából visszanézve? Van bármi igazsága a kritikusainak ezzel a kritikájukkal kapcsolatban? Visszatérnék az orosz kérdésre. Szeretnék még egyszer rámutatni,
hogy minden különbség ellenére, beleértve Orbán Viktor Putyin felé tett kijelentéseit is, amióta Oroszország megtámadta Ukrajnát, az Európai Unió közös fellépése csak azért volt lehetséges, mert mindenki egyetértett, és senki sem mondott nemet. Sem Magyarország, sem más ország nem mondta, hogy nem, mi nem akarunk ezen az úton haladni. Magyarország teljes jogú tagja a NATO-nak is. Nagyon nagy az egyetértés. Talán még nagyobb, amióta Trump az Egyesült Államok elnöke. Európa nem tudott volna így cselekedni, ha ilyen nagy véleménykülönbségek lettek volna. Vannak eltérő nyilatkozatok, de összességében az EU, hála Istennek, közösen cselekedett. Másrészt, ami a költségvetési fegyelmet illeti, 2008-ban volt a globális pénzügyi válság, ezt követte az euróválság, láttuk, hová vezet, ha nincs megfelelő költségvetési fegyelem. Németország akkoriban pártok feletti többséggel úgy döntött, hogy nem akar olyan adósságszintet, amely függővé teszi a világ pénzügyi piacaitól. Most jártam Görögországban, 10 évvel a Varoufakis úrral és Alexis Tsipras úrral folytatott viták után. Abban az esetben is jó kompromisszumot találtunk. A görögök büszkék arra, hogy a szükséges reformok révén jobb helyzetben vannak. Nehéz volt, de sokan azt is mondják, hogy visszatekintve végül helyes volt, hogy reformokat hajtottunk végre. Görögország ma jobb gazdasági helyzetben van, és az euróövezet tagja. Elköltöttük a pénzünket, betartottuk a költségvetési fegyelmet, és mégis a bruttó hazai termékünk 3%-át fordítottuk kutatásra. Befektettünk, de mindig lehet azt mondani, hogy mindez nem elég. De ma, amikor új kihívásokkal szembesülünk, ez a költségvetési fegyelem teremti meg annak a lehetőségét, hogy a jelenlegi szövetségi kancellár Friedrich Merz azt mondhassa, külön alapot hozok létre a katonai kiadásukra, ez nem számít bele az adósságfékbe. Jelenleg valamivel több mint 60%-os az adósságunk. Azt hiszem, Magyarország még ennél is alacsonyabb szinten van. De most, amikor szükség van rá, rendelkezünk ezzel a mozgástérrel. De amit nem akartam, az az, hogy egyre többet költsünk szociális célokra, és ezzel egyre magasabbra hajtsuk az adósságot, mert akkor szükség esetén már nincs mozgásterünk a nélkülözhetetlen beruházásokra. Ezért tartom ezt a megközelítést nagyon helyesnek. Amikor Amerikában Obama elnökkel közösen tartották a könyvének az amerikai bemutatóját, itt is van most már a magyar kiadás, annak a beszélgetések a végén arról beszéltek, azt szerintem nagyon izgalmas felvetés volt, hogy hogyan lehet megakadályozni azt, hogy cinikussá váljanak az emberek. És azért akarom ezt kérdezni, mert látva azt, hogy 2010-től kezdődően Európában milyen mozgalmak szerveződtek a megszorító politika ellenében. Görögországban népszavazás volt, ahol elutasították ennek a politikának a gyakorlatát, aztán mégis bevezették. Azt lehet látni, azok az erők, különböző kutatások ezt elég jól igazolják, akik akkor ezt opponálták, azok közül nagyon sokan elmentek a szélső jobboldal irányába, szavazókat mondom, új mozgalmak jöttek létre erre, és nagyon sokan pedig apolitikussá váltak. És éppen ezért szerintem fölmerül az a kérdés, hogy mit lehet mondani azoknak a kritikusoknak, akik azt mondják, hogy ha a legalapvetőbb gazdasági berendezkedési kérdésekről nem lehet demokratikus alapon dönteni, akkor igazából miért éri meg a demokráciát megvédenünk, miért keressenek ezek az emberek továbbra is a moderált, centrista pártokban képviseletet, ha közben vannak most már radikális, szélsőjobboldali erők is, amelyek ennek az egész státuszkónak a felszámolását ígérik, ami nyilván beláthatatlan következményeket hozna magával, kevesen kívánják ezt valójában, de közben mégis azt lehet látni, hogy ott van a képviseleti erő, ami ezt az elégedetlenséget sehol másút nem próbálja meg kiszolgálni, egyáltalán legitimnek tekinteni. Világossá kell tennünk, hogy a szabadság olyan dolog, amiért minden nap újra meg újra meg kell küzdeni. Ami nem működik, az az, hogy a felelősséget csak néhány szereplőre ruházzuk. Ha azt gondolom, hogy van néhány politikusom, akik megoldják minden problémámat, az nem fog működni. Szükségünk van olyan civil társadalomra, amely hajlandó kiállni az elvei mellett, és egyértelműen hangot adni elképzeléseinek. Ezeknek az elképzeléseknek azt kell tükrözniük, hogy nem csak magamra gondolok,
A szabadság nem csak valami alól való szabadság, hanem valamiért való szabadság is. Ez mindig azt jelenti, hogy nem csak magamért állok ki, hanem törődöm azzal is, hogy mi van a szomszédommal, mi van a többiekkel. Ez bonyolult. A digitális média, a közösségi média fejlődésének köszönhetően ma már lehetőségünk van arra, hogy mindenki a saját érdekei szerint egy buborékban gyűjjön össze másokkal, akik látszólag ugyanúgy gondolkodnak. És ha két embernek eltérő a véleménye, akkor ritkán próbálnak kompromisszumot találni. A kompromisszum azonban a demokratikus cselekvés alapja. Ha csak arra figyelek, hogy érvényesítsem az érdekeimet a csoportomban, és harcba szállok a másikkal, és csak én vagy ő létezik, akkor a demokrácia véget ér. A demokrácia olyan, mint egy nagy család. Ott sem dönthet egyedül senki. A másik pedig az, hogy a közösségi médiában is szabályokra van szükségünk. Ha valaki újságot ad ki, akkor mindig felelős azért, amit terjeszt. Az interneten viszont az érvényesül, hogy senki nem felelős azért, amit terjeszt. Ez nem jó így, mert tönkre fogja tenni a demokráciánkat. Ezért helyes, hogy az EU szabályokat hoz, hogy egyáltalán még meg lehessen különböztetni a hazugságot és az igazságot. És mit válaszolna azoknak az ingerült tömegeknek, akik azt mondják, hogy értik a kompromisszum igényét, csak az a helyzet, hogy ezt a kompromisszumot valamiért mindig a bérből és fizetésből élők terhére hozzák meg, és egyszerűen aránytalanul nagyobb terhet rónak ezekre a csoportokra, mint azokra, akiktől adott esetben inkább elvárhatóbb lenne az, hogy többet beadjanak a közösbe. Pont az Obamás beszélgetésben ön is arról beszélt, hogy mennyire frusztrálta az, hogy gyakorlatilag az államnak kell kisegítenie azokat a bankokat, akik a magánszektorban okozták azt a válságot. Tehát, hogy mit mondanak azoknak a tömegeknek, akik azt mondják, hogy pont ebből van elegünk, és azt látjuk, hogy a középpártjai egész egyszerűen nem veszik komolyan azt a felelősségüket, hogy egy arányos közterviselés politikáját végre bevezessék, és ehhez legyen meg a politikai bátorságuk, pont azoknak a csoportoknak, gazdasági érdekköröknek a bevonására, akiknek végre egyszer muszáj lenne valamivel többet kontributálniuk. Azt mondanám, hogy a politikai verseny természetesen mindig arról szól, hogy mi az igazságosabb társadalom. Soha nem lesz olyan társadalom, ami 100%-ban igazságos. Adhatok többet azoknak, akik keveset keresnek, de akkor talán számolnom kell azzal, hogy azok, akik ma munkahelyeket teremtenek, elhagyják az országot. Akkor azok, akik ma is keveset kapnak, még kevesebbet kapnak. Így mindig meg kell találnom az egyensúlyt. És a felháborodott tömegek esetében, akik azt mondják nekem, hogy minden igazságtalan, fennáll a veszély, hogy végül olyan pártokra szavaznak, amelyek nem hoznak igazságot, és elveszik a szabadságunkat. Ezért nincs értelme csak az érzelmeket szítani. Le kell ülni, és meg kell próbálni a tények alapján megmondani, hogyan javíthatunk a helyzeten. Nincs ideális politika. A könyv írása közben néha elgondolkodtam azon, hogy talán mi politikusok túl sokat ígértünk. Megígérjük minden probléma megoldását. Ha az egyik nem ígéri meg, akkor a másik párt ígéri meg. Ez nem működik, és csalódást okoz. Ma olyan sok jelenség van, amelyeket nem tudunk egyedül befolyásolni. Nem tudjuk egyedül megállítani a klímakatasztrófákat. Nem tudjuk, mikor lesz polgárháború Szíriában, és mikor érkeznek hozzánk a menekültek. Nincs befolyásunk arra, hogy az amerikaiak kit választanak elnöknek. Egyszerűen azt kell mondanunk, emberek, mi a lehető legjobbat tesszük, értetek, de nem élünk vákuumban. Olyan világban élünk, ahol sok probléma van, és szerintem a felelős politika az, ha tágabb perspektívából nézzük a dolgokat. Zárásként muszáj beszélnünk a migráció kérdéséről, már csak azért is, mert a legpolarizálóbb, legtoxikusabb témává vált az európai politikában. Ugye a szélsőjobboldali kritikusai önt kifejezetten migránsbarát politikával vádolták. Ugye ez a 2015 őszén tett lépései miatt érte önt ez a vád a radikális jobboldaltól, de közben ugye már 2010-ben úgy nyilatkozott, hogy a multikulturalizmus teljesen kudarcot vallott, később pedig például Törökországgal kötött megállapodással igyekezett a hozzánk érkező menekültek számát
valamilyen módon csökkenteni. És engem nagyon érdekelne, hogy mikor érezte meg először, hogy ez a kérdés annyira gúzsba fogja kötni az európai politikát, hogy gyakorlatilag a keresztény konzervatív oldaltól a progresszív oldalig bezárólag senkinek nem lesz rá érdemben válasza, és a szélső jobboldal megerősödéséhez fog majd ez vezetni. Továbbra is úgy gondolom, hogy bár Németországban megerősödött az AfD a menekültek miatt, de a demokratikus pártoknak nagyon jó lehetőségeik vannak arra, hogy megoldják a problémákat, és visszaszorítsák a szélső jobboldali vagy jobboldali pártokat. De nem hisznek bennük az emberek sajnos. Azt mondanám, hogy ha megnézem a németországi választási eredményeket, akkor a többség nagyon egyértelmű. És a többség azt mondja, hogy igen, az illegális migrációt szabályoznunk és ellenőriznünk kell, és véget kell vetnünk az embercsempészek tevékenységének. Ez nem kérdés, de nem ilyen áron. Nem úgy, hogy teljesen embertelenül bánunk azokkal az emberekkel, akik itt vannak velünk. Azt viszont be kell vállalnunk, hogy tárgyalunk a származási országokkal, azért, hogy megoldásokat keressünk. Már többször elmondtam, hogy én is elkövettem egy hibát. Amikor kitört a szíriai polgárháború, nem figyeltem arra, hogy elegendő pénzt adjunk az élelmezésügyi világszervezetnek és a gyerekeket segélyező szervezeteknek, hogy a jordániai és libanoni menekülttáborokban élő menekültek még lássanak maguknak esélyt. Csak azért válhattak embercsempészek áldozatává, mert a gyerekeik miatt abszolút szükséghelyzetben voltak. A problémák gyökereinél kell hozzálátnunk. Ha az országok egymás után utasítják el őket, az nem oldja meg a problémát. Ezért adtunk pénzt Törökországnak, hogy a gyerekek ott, hazájuk közelében járhassanak iskolába, hogy a szülők dolgozhassanak. Törökország ezzel egy nagy feladatot teljesített számunkra. Azt viszont nem akartam, hogy akik nálunk voltak, azoktól megtagadjuk azt, ami a jog és törvény szerint jár nekik, hogy tisztességes eljárásban részesüljenek. Ez bizonyos polarizációhoz vezetett, de a problémát részben jól sikerült megoldani. Az EU-Törökország megállapodás megkötése után 96-97%-kal kevesebben jöttek. Most tovább kell haladnunk. Líbiában újra meg kell szilárdítani az államiságot, megállapodásokat kell kötni az afrikai országokkal, hogy Európán belül továbbra is szabadon lehessen mozogni, és hogy ne essünk vissza a nacionalizmusba. Gyakran szinte minden interjúban megkérdezik, hogy a Wir schaffen das kifejezéssel kapcsolatban mi a kortárs reflexiója, de én nem ezt szeretném kérdezni, mert elmondta azt már többször, hogy ott igazából a vízágyúzás vagy a beengedés között lehetett választani. Ez valószínűleg mindenkinek eléggé egyértelmű helyzet, hogy itt akkor melyik mellett köteleződik el, bár jelzem, hogy a vízágyúzásnak is vannak hívei sajnos. Számomra a vízágyú használata nem hordoz előnyt. Ha az embereket vízágyúval távolították volna el a német-osztrák határon, majd vízágyúkat állítottak volna fel az osztrák-magyar határon is, számomra nem lett volna európai eljárás. Ez nekem elfogadhatatlan. Néhány hónappal később pedig meg is mutattam, hogy más, humánusabb módon is meg lehet oldani a problémát. Mi európaiak nem hirdethetjük a nemes emberi jogokat, hogy aztán a kritikus pillanatban végül mégse alkalmazzuk őket. Ezzel szerintem nem szerzünk magunknak barátokat a világban. Én sajnos tudnék idézni olyan magyarországi meg európai politikusokat is, akik sajnos a vízágyúnál is élesebb eszközök bevetését szorgalmazták volna, de nem... Tudom, de ez is a különbség köztünk. Tudja, hogy gyakran kompromisszumkész voltam, és mindig a kompromisszumot kerestem. De ebben a kérdésben megvan a saját meggyőződésem. Nagy vita volt erről, sok európai hangot idézhetne, de ezek még nem vezettek a probléma megoldásához. Inkább folyamatosan új politikai intézkedésekkel kell előrelépni. És ezt akartam kérdezni, tehát hogy mennyire volt lehetőség végig gondolni azt, hogy a Wir schaffen das-ból hogyan következik az, hogy adott esetben a német ellátórendszer infrastruktúra is készen áll arra, hogy a határnyitás után a közép-hosszú távú integrációnak a lehetőségét biztosítsák, hogy egyáltalán a német társadalom készen áll arra, hogy együtt éljen ezzel a kihívással, és meg akarjon vele küzdeni. Tehát, hogy nyilván egy krízishelyzet volt, amit meg kellett oldani, de mennyire mérlegelték azt, hogy ennek a közép-hosszú távú kihatásai adott esetben milyen következményeket hoznak magukkal, és az milyen politikai elköteleződést kíván meg
befektetésekben, fejlesztési politikában, szociális inklúzióban és így tovább. Természetesen tudtam, hogy nem fogadhatunk be minden nap 10 000 új embert. Különösen, hogy az embercsempészek üzlete volt. Ez nem állami döntés volt, hanem emberek pénzt adtak, az életüket kockáztatták, és átkeltek az égei tengeren. Ezt egy állam hosszú távon nem fogadhatja el. Rendezni és irányítani kell. A legjobb, ha azt mondjuk, hogy ha humanitárius segítséget akarunk nyújtani, akkor azoknak segítünk, akik a legnagyobb szükségben vannak. Akkor beszéljünk más államokkal, de ne az embercsempészekkel. Ezért támogattam az EU-Törökország megállapodást. Csak azért mondtam, hogy meg tudjuk csinálni, mert tudtam, hogy ez hatalmas feladat számunkra. Ez egy nagy kihívás. De azt nem mondtam, hogy én meg tudom csinálni, hanem azt, hogy mi meg tudjuk csinálni. És sok ember volt Németországban, aki csatlakozott hozzám, és akkor természetesen az is világos volt, hogy még valamit tenni kell. Az EU-Törökország megállapodást már említettük. Azután még 1 millió ukrán menekültet is befogadtunk Németországban. Ez természetesen újabb nagy kihívás volt. Miután Putyin megtámadta Ukrajnát, ismét szükségünk volt iskolai férőhelyekre, lakásokra, stb. Természetesen ez nagyon megterheli a társadalmat. Ezért mindent meg kell tennünk, hogy véget érjen a háború Ukrajnában. De mégis véleményem szerint helyes volt ezt tenni. Amiben még fejlődni kell Németországban, az az, hogy akiknek nincs tartózkodási joguk, akik nem kapnak menekült státuszt, azok hazatérjenek. Nem fogadhatunk be embereket az egész világból, hanem csak azokat, akiknek joguk van hozzá egy jogállami eljárás alapján. Mindig is ez volt a véleményem. Egyetlen záró kérdést engedjen még meg. Mit válaszolna azoknak, a német kritikusainak adott esetben, akik azt mondják, hogy őre már nem számíthatnak, mint kancellár, ő már nincsen velük, de a döntéseivel együtt kell élni a német társadalomnak a következő időszakban is. Mivel bátorítaná, hogy biztatná őket arra, hogy küzdjenek meg a Wirtschaftszentdászból következő következményekkel, annak ellenére, hogy láthatóan nagyon magas az elutasítottsága a menekülteknek, és nagyon magas a támogatottsága a menekülteket támogató pártoknak. Nézze, én nem azért távoztam a hivatalomból, mert leváltottak volna. 2017-ben a menekültekkel kapcsolatos döntés után elgondolkodtam rajta, hogy újra elinduljak-e a választásokon. És újra választottak, az emberek demokratikusan újra választottak Németországban. Az AfD erősebb lett, igen, de engem újra választottak. Ezt követően a menekültek száma folyamatosan csökkent. A koronavírus járvány után ismét emelkedett. A német demokratikus többségnek köszönhetően újra kancellárrá választottak a német szövetségi parlamentben. Ez a demokrácia, és erre egy kicsit büszke is vagyok. Kancellár asszony, nagyon szépen köszönöm az idejét és a lehetőséget. Remélem, hogy egyszer valamikor a következő években vagy évtizedben esetleg egy életútinterjú keretében is majd hosszabban lesz lehetőségünk beszélni, mert fantasztikusan izgalmas politikai életutat tudhat maga mögött, és rengeteg kérdés, meg megismerendő részlet van még. A könyvet mindenkinek ajánljuk elolvasni, és még egyszer köszönöm, hogy itt volt, remélem, hogy jobban máskor is minden jót ennek. Köszönöm. Minden jót. Nektek pedig nagyon köszönöm a figyelmeteket, ez volt a beszélgetésünk Angela Merkellel. Ha még új vagy a csatornán, akkor mindenképpen iratkozz fel, hogy ne maradj le a további tartalmainkról. Ha pedig van bármilyen kérdésed, észrevételed, akkor azt egy komment formájában, a komment helyezőben helyezd el. Ha pedig egy like gomb megnyomásával hozzájárulsz az algoritmus pörgetéséhez a mi javunkra, azt külön megköszönöm. Ha szeretnéd, hogy további ilyen tartalmakat képesek legyünk előállítani, akkor kérlek, hogy szállj be a finanszírozásunkba. A leírásban megtalálod azt a linket, amelyen keresztül ezt megteheted. Munkatársaim nevében, akikkel közösen tudtuk ezt az interjút előállítani, elkészíteni, szóval az önökben is köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet. Én Gulyás Márton voltam Budapestről, hamarosan találkozunk, addig is ciao.